Sziasztok emberek, ez itt egy szerver bemutató lenne, ami most szerverünk lesz, a Survivor Craft IP-je itt van, és amúgy is linkelni fogom a leírásban. Reméljük tetszeni fog. Hoppá, panoltunk. Indulás a spawnra. Ter. Elnézést a fáromkodásért, csak ez már a 4. videó. A 4. És ugye... Nos, láthatjátok, a spawn az jól meg van eddig építve. Nekem nagyon tetszik ez a szerver. Itt le lehet nézni a staffokat. Shop. Warpok. Info. Az infók. Ezek. Nem szabad káromkodni. Ne rongáld más építvényét, mert ugye még a rombolásban van kapcsolva. Ne szidd játékos társait és az adminokat se. Mert az ugye nem szép dolog. Igen. Itt vannak a warpok, van warp vadon, van warp könyvtár, van warp labirintus és a warp admin ház. Ezek mind nagyon szép és jó dolgok, csak az a baj, hogy a shop és a shop az még üzemen kívül van. Ahogy ezek szerint a staffok azok már megvannak. Ezek itt még úgy. És nem vágom. Na mindegy. Azért kaptam G-montot a videó erejéig, hogy körbe tudjam repülni a videót. Nos, itt a warp labirintus, egy ilyen bedrokkos rész. Itt szépen építkeznek maguknak. Igen. Nagyon szép lesz. Most jelenleg a Obirax ő a vezetője az egész szervernek, és jó, neki köszönhetjük, hogy ez a szerver működőképes. Most, a warp táblák működnek. Azt nem tudom, hogy csinálták meg, de működnek. Igen. Meg is mutatom, hol vannak a warpok. Igen, warp. Ez az. A warp labirintus. Most ebben a labirintusban az a jó. Hát jutsz ezen a labirintuson, láthatatlan labirintus. Akkor valami ajándék vár itt. Azt én nem mondom el, hogy mi. Mert mindig más. Itt a jutalom. És most menjünk vissza a spawnra. A shop az még üzemen kívül van, mert még nem fejezték be teljesen. A warp könyvtár, amit szétromboltak, igen. Pedig ez egy szép könyvtár volt. Ezt majd segítek újraépíteni. Remélhetjük. Warp adminház. Ezt is már szétszedték elég rendesen. De úgy látszik újraépítették az egészet. És nem kéne ezt szétszedni, ez itt. Mindegy, elszállok. Nos. Ez volt a mai szerver bemutató, reméljük tetszett, ha tetszett, akkor iratkozz fel, lájkold a videót, osszátok meg, és hívjátok társaidat is. Hogyha szeretnétek, hogy legyen MCP Survivor sorozat, akkor írjátok kommentbe, ha legyen Gangster Vegas sorozat, azt is írjátok meg, ha valami más játék legyen, azt is írjátok meg, iratkozzatok fel, én Sörös Ember 74 voltam, sziasztok!